Sziasztok! Üdv újra a csatornán! Én Tibi vagyok, és a mai videóban Arnold Schwarzeneggerről lesz szó. A testépítőből lett világsztár és politikus karrierje tele van olyan érdekességekkel, amelyekről talán még sosem hallottatok. Ki gondolta volna, hogy az osztrák kisvárosból érkező fiú egyszer Hollywood egyik legjobban fizetett színészévé és egy amerikai állam kormányzójává válik? Lássuk, milyen meglepő dolgokat rejt Arnold élete. Arnold Schwarzenegger első testépítő versenye majdnem katasztrófával végződött. 17 évesen 1965-ben részt vett a Junior Mr. Europe versenyen Stuttgartban, de egy apró probléma merült fel. Annyira izgult, hogy elfelejtett magával vinni megfelelő fürdőnadrágot a pózoláshoz. A verseny előtti estén kétségbeesetten kölcsönkért egyet egy másik versenyzőtől, amely jóval nagyobb volt, mint amire szüksége lett volna. Arnold azonban nem adta fel. Fogott egy tűt és cérnát, és egész éjszaka azon dolgozott, hogy átalakítsa a nadrágot, hogy valahogy használható legyen a versenyen. A következő nap mégis sikerült lenyűgöznie a bírákat, és megnyerte a versenyt annak ellenére, hogy a fürdőnadrág még mindig nem volt tökéletes. Ez volt az első jelentős győzelme, amely elindította a pályáját. Ez az esemény jól példázza Arnold elszántságát és problémamegoldó képességét, amelyek később is jellemezték karrierjét. Amikor évekkel később megkérdezték erről az esetről, Arnold nevetve mesélte, hogy ez volt az egyik legjobb improvizációja, és megtanította arra, hogy mindig legyen egy B-terve. Talán ez az eset is hozzájárult ahhoz a legendás mentalitásához, hogy soha nem adja fel, bármilyen akadállyal is szembesül. Tudtad, hogy Arnold Schwarzenegger valóban tulajdonosa egy harckocsinak? De nem is akármilyennek. Ugyanazt az M36-os típusú tankot birtokolja, amellyel az osztrák hadseregben szolgált a 60-as években. Amikor Arnold 18 éves volt, kötelező sorkatonai szolgálatát töltötte, és tankvezetőként szolgált. Évtizedekkel később, már sikeres színészként és üzletemberként, nosztalgiából úgy döntött, hogy megvásárolja ezt a különleges járművet. A tank súlya körülbelül 50 tonna, és eredetileg nem volt könnyű megszerezni. Az osztrák kormánnyal kellett tárgyalnia, hogy engedélyezzék a vásárlást, valamint az Egyesült Államokba szállítást. A harckocsi jelenleg Arnold kaliforniai birtokán található, de nem csupán kiállítási tárgyként szolgál. Schwarzenegger rendszeresen használja ezt a tankot jótékonysági eseményeken, ahol gyerekeknek és felnőtteknek is lehetőséget nyújt, hogy vele együtt vezethessék a járművet. A Készen állsz a sziklazúzásra nevű programjában hátrányos helyzetű fiataloknak ad lehetőséget, hogy a tankkal autókat és más tárgyakat zúzzanak össze. Közben motivációs beszélgetéseket tart számukra, hogy erőt és bátorítást adjon az életük nehézségeinek leküzdéséhez. Arnold egy interjúban elmondta, hogy a tank egyfajta szimbólum számára, amely az élet akadályain való átgázolást jelképezi. Azt is megemlítette, hogy a jármű fenntartása és az üzemanyag költsége meglehetősen magas, de számára mindez megéri, mert örömet szerez másoknak, és emlékezteti őt a gyökereire. Arnold Schwarzenegger filmes karrierje majdnem véget ért, mielőtt igazán elkezdődött volna. Első jelentős szerepét a Conan, a Barbár című filmben kapta, ám a forgatás során rendkívül veszélyes helyzetbe került. Egy jelenetben valódi kiképzett farkasokkal kellett együtt szerepelnie, akiket arra tanítottak, hogy az ellenséget a nyakánál kell megtámadni. Habár a jelenet elvileg kontrollált körülmények között zajlott, az egyik farkas túlságosan beleélte magát a szerepébe, és kis híján elharapta Arnold torkát. Az állatfogai mindössze néhány milliméterre voltak a színész nyaki ütőerétől, amikor az állatidomárok végül közbe tudtak lépni. Ha a farkas csak egy kicsivel mélyebbre harap, Schwarzenegger valószínűleg elvérzett volna a helyszínen. Ez azonban nem az egyetlen veszélyes helyzet volt a forgatás során. Egy másik jelenetben egy sziklához kellett rögzítenie magát, miközben keselyük repkedtek körülötte. Az egyik madár megvágta az arcát, ami kis híján a szemébe torkollott. A film rendezője, John Milius később azt nyilatkozta, hogy még sosem dolgozott olyan elszánt színésszel, mint Arnold, aki a veszélyes körülmények ellenére is folyamatosan folytatta a munkát. Schwarzenegger az említett incidenseket követően sem kért kaszkadőrt, ami jól mutatja az elhivatottságát és a bátorságát.
Conan szerepe végül meghozta számára az áttörést Hollywoodban, és megalapozta akcióhős imázsát. Talán nem túlzás azt állítani, hogy már filmes karrierje kezdetén is valódi barbár elszántsággal harcolt a sikerért, szó szerint az életét kockáztatva. Arnold Schwarzenegger évtizedeken át harcolt egy szívbetegséggel, amelyről a közönség sokáig semmit sem tudott. Schwarzenegger egy ritka genetikai rendellenességgel, bicuspidális aorta billentyűvel született, ami azt jelenti, hogy szívének egyik billentyűje nem a szokásos 3 csúccsal rendelkezik, hanem csak 2-vel. Ez a rendellenesség hosszú távon súlyos szívproblémákhoz vezetett, és több műtétet is szükségessé tett az élete során. Először 1997-ben kellett átesnie egy billentyűcserén, amikor is egy új szívbillentyűt ültették be neki. Bár a műtét sikeres volt, 16 évvel később, 2013-ban ismét műteni kellett, ekkor egy mechanikus billentyűt kapott. A harmadik műtétjére 2018-ban került sor, amikor egy tüdővéna beavatkozást hajtottak végre rajta. Ami igazán lenyűgöző, hogy ezeket a komoly műtéteket Arnold úgy vészelte át, hogy közben folyamatosan dolgozott, és a legtöbb rajongója nem is tudott az egészségügyi problémáiról. A 2021 márciusában végzett legutóbbi műtétje után nyíltan beszélt a helyzetéről, hogy inspirálja azokat, akik hasonló egészségügyi kihívásokkal küzdenek. Schwarzenegger gyors felépülése minden műtét után legendás volt az orvosai szerint. Mindössze egy héttel, a 2018-as beavatkozás után már biciklizett, ami a legtöbb hasonló korú páciens számára elképzelhetetlen lett volna. Az orvosai szerint ezt részben kivételes fizikai állapotának köszönheti, amelyet a rendszeres edzéssel tartott fenn egész életében. Arnold azt mondja, hogy a szív problémái megtanították őt értékelni az élet minden pillanatát, és arra ösztönözték, hogy még keményebben dolgozzon azon, hogy pozitív hatást gyakoroljon a világra. Arnold Schwarzenegger imádja a szivarozást, és ez a szenvedélye egy egészen különleges vállalkozáshoz vezetett. Az 1990-es években, amikor már sikeres színész és üzletember volt, Arnold úgy döntött, hogy saját szivarbárt nyit Beverly Hillsben, Schatzi néven. A Schatzi németül kincset vagy drágaságot jelent, és ez volt Arnold beceneve gyerekkorában. A hely hamar a hollywoodi elit találkozóhelyévé vált, ahol olyan hírességek fordultak meg rendszeresen, mint Bruce Willis, Sylvester Stallone és Clint Eastwood. A bár különlegessége az volt, hogy a tetején egy exkluzív szivarszoba működött, ahol a vendégek kipróbálhatták a világ legritkább és legdrágább szivarjait. Arnold személyesen válogatta össze a kínálatot, és gyakran tartott szivaroktatást a vendégeknek. A szivarszoba falait Schwarzenegger filmjeinek relikviái díszítették, beleértve a Terminátor híres bőrcsekijét és napszemüvegét is. Az üzlet azonban nem csupán a hírnévről és a luxusról szólt. Arnold a szivarszobában rendszeresen rendezett jótékonysági árveréseket, ahol a vendégek licitálhattak arra az élményre, hogy vele szivarozzanak, és a bevételt különféle alapítványoknak ajánlották fel. A bárt sajnos 2008-ban bezárták, de Arnold szivargyűjteménye továbbra is legendás Hollywood szerte. Állítólag több ezer darabból álló kollekcióval rendelkezik, amelyben ritka kubai és dominikai szivarok is találhatók, és ezeket klimatizált szobákban tárolja kaliforniai otthonában. Érdekességként érdemes megemlíteni, hogy a szivarozás iránti szenvedélye miatt kezdett együttműködni Danny DeVitoval az Ikrek című film után. Azóta rendszeresen találkoznak egy-egy jó szivar élvezete miatt, és ezeken az alkalmakon gyakran vitatják meg közös filmterveiket. Schwarzenegger rendkívül nagylelkű adományozó, de mindezt a háttérben végzi. Minden év karácsonyán meglátogatja a Los Angeles-i Hollenbeck ifjúsági központot, ahol több ezer ajándékot oszt szét a hátrányos helyzetű gyerekek között. Ezt a hagyományt már több mint 25 éve ápolja, gyakran személyesen vásárolja meg és csomagolja be az ajándékokat. Az egyik legmeghatóbb történet vele kapcsolatban 2015-ből származik, amikor megtudta, hogy egy 9 éves, súlyos beteg ausztrál kisfiú utolsó kívánsága az, hogy beszélhessen a Terminátorral. Arnold nem csak hogy felhívta a fiút, de még egy videóüzenetet is küldött neki, amelyben a film híres mondatait idézte. A gyermek családja később elmondta, hogy ez volt az egyetlen alkalom a betegsége idején, amikor mosolyogni látták. Schwarzenegger ugyanakkor komoly anyagi támogatást is nyújt különböző szervezeteknek. Az After School All Stars programnak, amely iskolaidő után biztosít programokat hátrányos helyzetű gyerekeknek, több millió dollárt adományozott az évek során. Kaliforniai kormányzósága alatt sem vett fel fizetést, az egész összegről lemondott.
Ráadásul a saját pénzét használta, amikor állami ügyekben kellett utaznia, ami több millió dolláros megtakarítást jelentett az államnak. Amikor 2008-ban pusztító erdőtüzek sújtották Kaliforniát, Arnold személyesen meglátogatta a tűzoltókat, és saját vagyonából $1 millió adományozott a károsultaknak. A koronavírus járvány idején $1 millió adott egy alapnak, amely védőfelszereléseket vásárolt az egészségügyi dolgozóknak. Ami különösen figyelemre méltó, hogy jótékonysági tevékenységeiről ritkán beszél nyilvánosan, és gyakran névtelenül adományoz. Egy alkalommal, amikor egy riporter rákérdezett, miért nem hirdeti jobban a jótékonykodását, egyszerűen annyit válaszolt: nem azért segítek, hogy beszéljenek róla. Arnold Schwarzenegger filmjei tele vannak híres mondatokkal, de azt kevesen tudják, hogy ezek közül több is az ő improvizációjának eredménye. A Terminátor legendás visszatérek mondatát eredetileg úgy írták meg, hogy vissza fogok térni, de Arnold meggyőzte James Cameron rendezőt, hogy rövidítsék le, mert így hatásosabbnak találta. A Vörös zsaru című filmben az idő problémákat nem okoz, csak megoldásokat mondat szintén az ő ötlete volt, amit a forgatás közben talált ki. A Kommandó egyik legemlékezetesebb jelenete az, amikor Bennett karaktere azt mondja Arnoldnak: emlékszem, amikor barátok voltunk, Matrix. Erre Arnold így válaszol: én is. Az ígéreted volt az egyetlen, amit megszegtél. Ezt a párbeszédet teljesen átírta a forgatás reggelén, mert úgy érezte, hogy az eredeti szöveg nem elég hatásos. Nem csak a mondatai voltak improvizáltak. A Terminátor 2-ben a T-800 furcsa, merev mosolyát is ő találta ki, amikor John Connor megpróbálja megtanítani neki, hogyan legyen emberibb. Amikor a rendező megkérdezte, honnan jött ez az ötlet, Arnold azt válaszolta, hogy gyerekkorában így utánozta a robotokat. Schwarzenegger azonban nem csak saját szerepein dolgozott aktívan. Az utolsó akcióhős forgatásán gyakran adott tanácsokat a fiatalabb színészeknek, hogyan tegyék hihetőbbé az akciójeleneteket. Austin O'Brien, aki a filmben a gyerekszereplőt játszotta, később elmesélte, hogy Arnold minden nap külön időt szakított arra, hogy segítsen neki a jelenetekre való felkészülésben. Kevésbé ismert tény, hogy Schwarzenegger több filmjében is rejtett utalásokat helyezett el korábbi szerepeire. A Kincsvadászok című családi vígjátékban például egy jelenet során a Terminátor poszter előtt sétál el, és egy pillanatra megtorpan, hogy megnézze. Ez egy apró, humoros önreflexió volt, amit a legtöbb néző észre sem vett, de amely jól mutatja Arnold játékos hozzáállását a színészethez. Arnold Schwarzenegger legendás testépítő karrierje számos rekordot és különleges történetet tartalmaz. Sokan nem tudják, hogy amikor 18 éves korában behívták az osztrák hadseregbe, Arnold megszökött a bázisról, hogy részt vehessen a Junior Mr. Europe versenyen. Megnyerte a versenyt, de amikor visszatért a bázisra, 1 hétre börtönbe zárták dezertálás vádjával. Ez azonban nem törte meg a lelkesedését. A börtönben töltött idő alatt is folytatta az edzést a cellájában. Ami még meglepőbb, hogy később a parancsnoka megengedte neki, hogy a katonai szolgálata alatt is versenyezzen, mivel felismerte Arnold kivételes tehetségét. A testépítésben elért sikerei mellett Arnold különleges tréningmódszereket is kifejlesztett. Az egyik ilyen módszer a shock tréning volt, amely során egy izomcsoportot a teljes kimerülésig dolgoztatott, gyakran napi 200-300 ismétléssel. Ez a módszer teljesen ellentétes volt az akkori testépítő filozófiával, de Arnold számára rendkívül hatékonynak bizonyult. Emellett Arnold arról is híres volt, hogy pszichológiai hadviselést folytatott versenytársai ellen. Az egyik leghíresebb történet szerint az 1974-es Mr. Olympia verseny előtt szándékosan hamis információkat szivárogtatott ki saját állapotáról. Azt sugallta, hogy sérült és nincs jó formában. Amikor azonban teljesen tökéletes fizikummal jelent meg a színpadon, az teljesen demoralizálta az ellenfeleit. Kevesen tudják, hogy Arnold soha nem dolgozott személyi edzővel karrierje során. Minden edzéstervet maga állított össze, és folyamatosan kísérletezett, hogy megtalálja, mi működik a legjobban a teste számára. Részletes naplót vezetett minden egyes edzéséről, és módszeresen elemezte az eredményeket. Ezeket a jegyzeteit később felhasználta az Encyclopedia of Modern Bodybuilding című könyve megírásához, amely ma is alapműnek számít a testépítők körében. Arnold még most, 75 éves korában is rendszeresen edz, és azt állítja, hogy soha nem fog teljesen felhagyni a testmozgással. A közösségi médiában gyakran oszt meg videókat az edzéseiről, inspirálva ezzel fiatalabb követőit. Amikor nemrég megkérdezték tőle, mi a hosszú élet titka, azt válaszolta: minden nap edzeni kell, még akkor is, ha csak 10 perced van rá.
A test olyan, mint egy gép. Ha nem használod, berosdásodik. Arnold Schwarzenegger és a környezetvédelem kapcsolata messze túlmutat politikai szerepvállalásán. Amikor 2007-ben kormányzósága alatt aláírta a történelmi jelentőségű AB32 törvényt, Kalifornia lett az első olyan állam, amely törvényben korlátozta az üvegházhatású gázok kibocsátását. Ez a lépés sok republikánus párttársát megdöbbentette, akik nem számítottak ilyen erőteljes környezetvédelmi intézkedésre egy konzervatív politikustól. Arnold azonban sosem titkolta, hogy a környezetvédelem számára pártok felett álló ügy. Ennél is érdekesebb, hogy már jóval kormányzósága előtt elkötelezett környezetvédő volt. A 90-es években, amikor a Hammer terepjárók népszerűvé váltak, Arnold volt az első civil vásárló, aki megvásárolta a katonai járművek polgári változatát. Azonban, amikor felismerte ezeknek a járműveknek a környezetre gyakorolt negatív hatását, nem csak megvált a Hammer flottájától, hanem befolyását felhasználva nyomást gyakorolt a gyártóra, hogy fejlesszenek ki környezetbarátabb modelleket. Ennek eredményeként az ő kezdeményezésére kezdték el tervezni a hidrogénüzemű Hammert, bár ez végül nem került sorozatgyártásba. Schwarzenegger személyesen is részt vett környezetvédelmi projektekben. 2013-ban producerként és narrátorként közreműködött a Years of Living Dangerously című dokumentumfilmsorozatban, amely a klímaváltozás hatásait mutatta be világszerte. A sorozat Emmy-díjat nyert kiemelkedő dokumentumfilmsorozat kategóriában. Az utóbbi években Arnold létrehozta a Schwarzenegger Climate Initiative nevű alapítványt, amely globális szinten támogatja a klímavédelmi projekteket és segíti a fiatal aktivisták munkáját. Az alapítvány évente megrendezi a Bécsi Klímakonferenciát, amely a világ egyik legjelentősebb környezetvédelmi eseményévé vált. Ami különösen figyelemre méltó, hogy Arnold a saját életmódját is megváltoztatta környezetvédelmi meggyőződése miatt. Bár korábban nagy húsevő volt, fokozatosan csökkentette a húsfogyasztását, és ma már nagyrészt növényi alapú étrendet követ. Saját bevallása szerint ez nem csak a környezet, hanem az egészsége szempontjából is előnyös változásnak bizonyult. Arnold Schwarzenegger rengeteg szokatlan hobbival rendelkezik, amelyekről a legtöbb rajongója nem is tud. Az egyik legmeglepőbb ezek közül a sakk iránti szenvedélye. Arnold évtizedek óta lelkes sakkjátékos, és saját elmondása szerint ez a játék segített neki a stratégiai gondolkodás fejlesztésében, amelyet később üzleti és politikai karrierjében is hasznosított. Egy interjúban elárulta, hogy Garry Kasparov, a legendás sakkvilágbajnok személyesen tanította őt egy ideig, amikor Budapesten a Vörös Zsaru című filmet forgatták. Azóta rendszeresen játszik, és otthonában egy értékes, egyedi sakktábla gyűjteményt őriz, köztük egy olyan készletet, amelyet Mihail Gorbacsovtól kapott ajándékba. Egy másik, kevésbé ismert szenvedélye a festészet. Arnold fiatalkorában komolyan fontolgatta, hogy művészi pályára lép, és a mai napig rendszeresen fest szabadidejében. Leginkább tájképeket és absztrakt műveket készít, amelyeket soha nem mutat meg a nyilvánosságnak, mivel ezt a hobbit kizárólag saját örömére űzi. Barátai szerint meglepően tehetséges, és néhány festménye a kaliforniai otthonának falait díszíti. Ezen kívül Arnold szenvedélyes óragyűjtő is. Kollekciójában több ritka és értékes darab található, köztük számos Audemars Piguet és Patek Philippe óra. Különösen kedveli a karórákat, és gyakran látható, amint egy-egy új szerzeményt visel nyilvános eseményeken. Az órákon túl Arnold lelkes gyűjtője az osztrák népművészeti tárgyaknak is, különösen a fafaragásoknak, amelyek gyerekkori otthonára emlékeztetik. Talán a legmeglepőbb hobbija azonban a repülőmodellezés. Évtizedek óta épít és reptet távirányítású repülőgépeket, és rendszeresen részt vesz amatőr versenyeken, természetesen álnéven, hogy ne vonja el a figyelmet a többi versenyzőről. Santa Monicai otthona közelében gyakran lehet látni, amint hajnalban modellrepülőit repteti a tengerparton. Arnold szerint ez a hobbi segít neki a stressz levezetésében, és lehetőséget ad arra, hogy egyedül legyen a gondolataival. Ez volt a mai videó Arnold Schwarzeneggerről. Ha tetszett, amit láttatok, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, hogy ne maradjatok le egyetlen érdekességről sem. Írjátok meg kommentben, hogy melyik rész volt a kedvencetek. Kíváncsian várom, mit gondoltok Arnoldról. Szerintetek milyen a valódi ember a Terminátor maszkja mögött? Következő videónkban ismét egy izgalmas személyiség titkait fogjuk feltárni, úgyhogy maradjatok velünk. Köszönöm, hogy megnéztétek. Hamarosan találkozunk.